következik. Először majd a balesetvédelmi oktatást hallgatok meg, amit a végén aláírással kell igazolni, és utána kezdjük el majd a... Együnk szakértőjében számozva lehet, hogy az összes Jó, majd jövök. Tehát azért fontos a balesetvédelem, illetve a munkavédelmi szabályok betartása, hogy ne így végezzük, hogy a képen látszik, hogy így kelljen a störgő főző pohárral szaladni. Milyen általános szabályokat kell betartani? Tehát nagyon fontos, hogy a gyakorlat megkezdés előtt a tanulók a folyosón várakozzanak, tehát ahogy most szépen láthatok is engem, és csak tanári kísérlettel lehet belépni a laborba, és ott csak tanári felügyelettel lehet tartózkodni. Csak a szükséges eszközök lehetnek a laborban, füzet, könyv, íróeszköz, ennél nem lehet benn. Köpenyviselése kötelező, ezt látom, hogy van mindenkinek, és a hosszú hajú lányoknak viszont össze kéne fogni a hajukat. Van egy gumi, hoztatok esetleg? Csak hagyatkozzak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, minden lány. De nem tudjuk, hogy a sok hajában van, akkor nem tudom, kiszedték-e. De mindegy, most lesz akkor. Hát tudok hozni. Vágom itt. Csak hagyatkozzak. Hány lány van? Hosszú hajú lány. Hány hosszú hajú lány, ez így. Akinek nincs összekötve már a haja. Tehát 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Összevan? Igen, összevan. Jó, akkor 8-at hozok. Jó, Megijesztünk. Jó. Tanulók a labőr gyakorlat során csak a kijelölt munkahelyükön tartózkodhatnak, kötelesek a munkapad épségére, tisztaságra vigyázni. Tehát ez azt jelenti, hogy így a helyetek környékén nyilván a kísérleteket majd fölállva végzitek, nem ülve, de tehát ne legyen az, hogy átmész a másik oldalra, mert valamit szeretne a másiknak mondani. Tehát csak így a helyzetváltoztató mozgásszerűségeket végezzetek, és fontos, hogy a tálca fölött kísérletezzetek majd, hogy ugye vigyázzunk a berendezés tisztaságára, épségére. Itt egy laborfölvételt látunk, ahol szintén ugye mutatja, hogy a tanulók mit viselnek, köpenyt, és nézzük meg a munkaasztalt, mit látunk ott, vegyszereket, így van, mikroszkópot, így van, főzőpoharakat, stb. Tehát csak szükséges anyagok vannak itt is jelen a munkaasztalon. Tanulók a laborban csak a kijelölt munkával foglalkozhatnak, és a gyakorlati munkát csak az órát vezető tanár engedélyével kezdhetik meg. Ez azt jelenti, hogy amikor egy kísérletet elkezdünk, előtte mindig megbeszéljük majd, és amikor azt mondom, hogy lehet kezdeni, csak akkor tessék neki fogni a folyamatnak, jó? Tehát, hogy figyeljék meg először mindig fölhívom a figyelmet, hogy tartsátok a könyvet, mit kell csinálni, és amikor ezt megbeszéltük, akkor csak utána kezdjük neki a kísérletezésnek. A tanári utasításokat mindig be kell tartani és pontosan végrehajtani. Laborgyakorlat során a tanulók csak az adott gyakorlatos szükséges anyagokat és eszközöket használhatják. Tanulók kötelesek a kiadott eszközök épségére vigyázni, szándékos rongálás során okozott anyagi kárt meg kell téríteni. Fontosabb munkaszabályok: csorbult vagy repett üvegedényt ne használjuk. Gyúlékony, mérgező vagy kellemetlen szagú anyagokkal csak vegyi fülke alatt szabad dolgozni. Töménysavak, rúgok hígításánál a hígítandó folyadékot csurgassuk a vízbe. Töménykénsav hígításánál különösen körültekintően járjunk el. Miért? Hogyan kell hígítani a töménykénsavat, és miért pont ki tudja? Találkoztatok ezzel? Hígítottak találvákkal? Tessék picit gondolkodni. Tehát ugye két lehetőség van, vagy a töménysavat öntjük a vízbe, vagy a vizet a töménysavba. Melyik a jó megoldás? Hát, hogyha vizet öntjük a töménysavba, egy nagyon nagy heves reakció
reakció lesz. Kicsak a tömény és a virágcsánat a bőrünkre, ruhánkat kimarni, tehát ez ezért nem helyes. Mindig a töményfénysavat öntjük vízbe, és az is, hogy nagyon óvatosan, lassan és kevergetés mellett szabad csak. A töménysavak és lúgok kiöntése, tehát csapba, csak úgy szabad, hogyha megnyitjuk a csapot és folyóvíz mellett. Miért? Mit csinálunk ilyenkor azokra a töménysavval és a lúggal? Tehát vizet teszünk hozzá, mit csinálunk vele? Így van, így nyitjuk. Nagyon jó. Lefolyóban ne dobjunk olyan anyagokat, amelyek dugullást okozhatnak, szűrőpapír, faszál, de hát ugye erre otthon is figyelni kell. Így néz ki a vegyi fürke, ez a másik labor részben található, tehát itt most csak képen tudom megmutatni. Jó, itt a töményfénysav hígítását mutatja az ábra. Itt pedig az, hogy ugye tehát töménysavakat, lugokat újtállítsunk el, hogy közbe. Vegyszeres üvegek dugóit ne cserélgessük össze, szilárd vegyszert tiszta vegyszeres kanállal vegyük ki, megmaradt vegyszert visszatenni nem szabad. Miért nem? Így van, tehát szennyeződhet. Folyadékot úgy öntjük ki folyadéküvegbe, hogy a címkét ne szennyezzük össze, tehát mindig lássuk, hogy ugye mi van az adott üvegbe. Folyadékot tartalmazó kémcsövet finoman mozgatva melegítsük, képcső nyílását soha ne tartsuk magunk vagy társunk felé. Ez lesz majd az első kísérlet, úgymond, amit elvégzünk, hogy megtanuljuk a kémcső helyes használatát. Vegyszereket közvetlenül megszagolni veszélyes és kellemetlen lehet. Hogyan szagolunk? Így van, magunk felé. Itt láthatunk egy ábrát a kémcső helyes tartásra, még ez se egészen fontos, mindig kicsit még jobban megdöntve, és az oldalát melegítve célszerű tartani. Ugye a helytelen szagolás, tűzvédelmi szabályok, ugye a laborba be kell tartani a tűzvédelmi szabályokat is, hogy megelőzzük a tüzet. A tűz és robbanás veszélyjelképére különböző piktogramokat használunk, robbanóanyag, tűzveszélyes anyagok és ég- és táplálóanyagok jelzéseit látjátok, ezek a különböző anyagokon feltüntetve találhatók. És megmondom, hogy ezeknek a piktogramoknak, ugye ebben egész biztos, hogy volt róla szó, meg a 7. tankönyvnek a legelején az 5. oldalon, ami megtalálhatóak ezek a piktogramok, de ezek már az új piktogramok, tehát egy kicsit túlhaladott az a dolog, amit mi akár tanítunk itt iskolákba, tehát ezek már újak, és egy kicsit különböznek attól, amit a tankönyvben, tehát a 7. tankönyvekben láthattatok. Sőt, lesz olyan piktogram is, ami eddig nem volt, de most fogod látni, hogy például a nyomás veszélyes, és igen, lesznek erre biztos, hogy nem voltak eddig a tankönyvekben. Újabb is vannak, meg egy kicsit mások a régiek, de azért jól felismerhető, hogy milyen veszélyek ilyenkor figyelnünk kell. Jó, tűzvédelmi szabályok, borszaszégőt használt után mindig oltsuk el, erre figyeljünk. Főleg azért, ugye, hogy hajunk, ruhánk, a füzetünk ne érjen a lángba, ne gyulladjon meg. Lyukba ugye nem játék, nem gyújtogatjuk feleslegesen, hanem csak a szükséges. Vannak olyan anyagok, amelyek a levegővel érintkezve önmaguktól meggyulladnak, ezeknél fokozott óvatossággal kell eljárni. A laborban, ugye, hogyha esetleg tűz keletkezne, akkor tűzoltókészülék, illetve oltógomok használatával fékezzük meg ugye a tüzet. Elektromos tüzeket vízzel oltani tilos. Miért? Így van, így van. Égési sebek ellátása hogyan történik, ezt szokták tudni? Így van, és utána még egyszer célszerű bekötözni. Miért? Hogy ne? Így van, ne feltűnhessen át. Oltógomok jelzése, tehát ha ilyen jelzést láttok, oltógomok található.
Hát igen. Jó, na mit látunk ezen a képen? A vasaló. Milyen tűz ez? Így van, elektromos. Jó, ez pedig ugye, hogy hogyan célszerű hűteni, az enyhébb égési sérülést hogyan kezelhetjük. Balesetvédelmi szabályok, hogyha betartjuk akkor ezeket az utasításokat, és kellő óvatossággal járunk el, akkor a balesetek száma minimálisra csökkenthető. Mégis, hogyha megtörténne valamilyen vágás vagy sérülés, akkor azonnal szólni kell a tanároknak. Savval, luggal való munka során használjunk gumikesztyűt, a bőre kerülő nyaranyagokat erős vízsugárral azonnal mossuk le. Savmarásnál a sérült részt 2%-os nátrium-hidrogén-karbonát oldattal kezeljük, még lúgmarásnál 1%-os savoldat. De csak ott talán mutatom gumikesztyűt, hát tele van, nem tudom, hány darab van benne, mindegy, nem is számoljuk most meg. 100 darab. Szóval 100 darab gumikesztyű van itt. Lehetne éppen használni, tehát elképzelhető, hogy valakinek eszébe jutott. Sósavat fogunk használni rá, és nem így mondani, hogy egyik műanyag is vakorra. Tehát sósavat fogunk használni, de olyan hív a sósav, hogy nem kell ettől azért majd nagyon megijedni, tehát nem veszélyes azért. De ha gondolod, akkor persze használjuk gumikesztyűt, teljesen kölcsönös lenne, úgy gondolom. Ezek ilyen egyszer használatos kesztyűk, tehát hogyha használtuk, akkor legközelebb nem használni. Igen, csak ezt szerettem volna mutatni. Tehát ha töménysavval vagy lúggal dolgozunk, a gumikesztyű használata mellett még célszerű védőszemüveget is használni. Ha szemben maróanyag kerül, az bő vízzel, folyócsak vagy szemöblítő pohár segítségével azonnal mossuk ki. Savmarásnál 2%-os bóraxoldattal, lúgmarásnál 2%-os borsav oldattal öblögetjük a szemet. Ezek itt rendelkezésünkre is állnak, ezek az oldatok, és ez pedig ugye a szemöblítő pohár, hát nem fog erre sor, de azért ismerkedjetek meg vele. Ezt a szemöblítő poharat még otthoni használatra is lehet, tehát nem csak laborban használható, hanem valakinek szemgyulladása van, vagy a szemallergiás a szem, és akkor egy ápolítő folyadékot szeretne használni, akkor ugye meg kell törteni, szemre helyezve, hátra, billentve a fejet pislogva, folyadékot át lehet törteni a folyadékkal a szemet. Módon nézzétek meg, mindjárt ezt is elmondom. Jó, itt ugye ezen a képen látjuk, hogy védőszemüveget, gumikesztyűt használják, tehát valószínűleg töménysavval és lúggal dolgoznak. Itt pedig ennek a szemöblítő pohárnak a használatát mutatja. A szárba jutott maróanyagokat azonnal köpjük ki, lenyelni nem szabad. Savmarás esetén 2%-os nátrium-hidrogén-karbonát oldattal, lúgmarás esetén 1%-os ecetussav oldattal öblögessünk. A gyomorba jutott maróanyagot sok vízzel hígíthatjuk, savakat magnéziumoxid péppel, lúgokat ecetes vízzel közömbösítsük. Hány taglik tilos? Miért? Mert ugye ez lenne logikus számukra, hogy hát akkor hány neki, mert ugye látjuk is. Tessék? Így van, tehát hol halad? A nyelőcsőbe, így van, a nyelőcsövet marnál, ezért nem szabad. Vágott sebből hagyjuk a vért kicsurogni, ugye itt is azt hiszem, hogy így a bekerült szennyvízanyagok is eltávolodnak, majd mossuk le a sebet hideg vízzel. Miért hideg víz javasol? Hogy hát a hideg az erekre? Összehúzza az ereket, érszűkítő hatása van a hidegnek, így van, és ugye így könnyebben eláll a vérzés. Idegenítést van a sebbe, főleg ha üvegszilánk, ugye semmiképp sem próbáljuk mi magunk eltávolítani, mert még lehet, hogy még mélyebbre kerül, vagy még rosszabb helyzetet idézünk elő, csak orvos távolíthatja, ugyanúgy a szembe kerül idegenanyagokat is. Áramütés esetén legfontosabb a sérült azonnali kiszabadítása az áramkörből, ugye ez az áram kikapcsolásával, csatlakozó kihúzásával, biztosíték
iktatásával, a sérült és a vezeték száraz ruhával vagy fa segítségével történő szétválasztásával. Nagyon fontos, hogy közben ne érjünk a sérülthöz vagy földdel fémtárgyhoz, mert ugye bennünket is áramütés érhet. Ha baleset történik, fontos, hogy őrizzük meg nyugalmunkat, és azonnal értesítsük az óráttartó tanárt, laborást, vagy tanárainkat. Tehát itt mutatja ez az ábra, hogy ugye a szervezetünkben lévő folyadék, a vérünk nagy része ugye víz, ami különböző ionokat tartalmaz, és ezért ugye a testnembeink is vezetik az áramot. És az előbb kérdezte tanárnő, a víz vezeti az áramot? Tanárnő nem bizonytanítsuk. De igen, nagyon jó kérdés. Mi? Tehát vezeti az áramot? Nem. Csak a... Csak a... Tiszta víz az a víz, amit használunk, ami a csapból jön. Csak vízmolekulákat tartalmaz-e? Na, akkor ezt az alapján válaszoljátok meg. És folytassuk tovább a mondatot. És... Na, hát milyen víz vezet az? Só. Sóvegyület. Sós víz, így van akár. Sőt, nem kell föltétlenül, hogy a sorra gondolva lehet. Így van, tehát azok a vizek, amik nem is vizek, hanem oldatok. Mondják meg egy ilyen. A legközönségesebb olyan víz, ami nem víz, hanem oldat. Csapvíz, így van. Tehát a csapvíz egész biztos, hogy vezeti az áramot. A desztillált víz, az meg nem vesz. Igen. Nyilván nem desztillált vízeink vannak se otthon, de tehát lehet persze venni, vagy lehet otthon desztillált víz, tehát inkább a csapvízre szoktunk ilyenkor gondolni. Na, az vezeti az áramot, a desztillált víz nem. Az ábrák ugye azt mutatják, hogy milyen működésbeli rendellenességek okoznak ugye áramütést. Látjuk, hogyha a vezeték zsinórján a szigetelés megsérül, ugye vagy a konnektorajzlat letört, illetőleg mit nem szabad konnektorajzni, ugye ez már minden diák tudja, hogy fém eszközökkel nem szabad konnektort. Ügyesen munkáját. 8. sorban várjuk vannak most a másik gyerekek, egyébként mondok így van, ők most áramban dolgoznak egyébként, tehát nincs áramtalanítva arról, úgyhogy tényleg nagy munkáján itt van az elektromos blokk, minden egyes asztalelő. Ez itt szerencsét a biztonsági fedővel ellátott, de itt van a 220, annak úgyhogy eléggé nagy feszültség. Itt, amik nincsenek lefedve kivezetések, ott a alacsony feszültség, tehát nagyon gyenge áram kivételre használható, de nem inkább játszhat. Grafitszerűszállal oda, jó, semmiképpen. Ez azért is mondom, mert vigyázzál ott egy kicsit, mert majd az első dolog az lesz, hogy fogunk vizet felvenni. És akkor azért úgy látod, hogy hát egy kicsit biztonságosabbá tettük ezt a szerkezetet itt, de ha most megnyitnám a csapot, és nem lenne itt az a műanyag hosszabbító cső, akkor egész biztos, hogy itt fröcskölne, és egész biztos, hogy a kártya is kerülhetne. Az a víz, amiről az előbb megállapítottuk, hogy vezeti az áramot, így van. Hát ezt is azért hosszabbítottuk meg, hogy még kevésbé legyen balesetveszélyes itt ez a történet, úgyhogy tudom a szállnál, hogy nem is fogjuk itt mindenki, az oldalokat se. Jó, különösen nem. Jó, tehát az áramütésről beszéltünk, tehát az ábra ezt mutatja, hogy ugye hogyan, mit csináljuk, hogyan cselekedjünk, hogy egy áramütött emberrel van dolgunk, hogy mit használ itt a hölgy a képek? Fát, így van, tehát fát. Tehát egy olyan anyagot kell használni, vagy mit lehetne még fa helyett, ami inkább van a háztartásban, már legtöbbször műanyag, így a műanyagok is nagyon jók, így van, nem vezetik az áramot, és mind is áll ez a könyv. Igen. Tehát így van, az is ugye a szolgáljon szigetelés. Jó. Biztonsági piktogramok áttekintés, hát ezzel a 3 ábrával már találkoztunk, a robbanó tűzveszélyes és égéstárgyaló anyagok jelzésére, és itt van, amit ugye tanárnő is említett, hogy a nyomás alatt álló gázok, maló hatásanyagok, mérgek jelölése, és már ugye más módon történik. Elképzelhető, hogy a maló hatású anyagoknak nem pont ilyen.
mérgeket talán eddig is így jelöltük, de hát most ezek vannak. A mérgeket méregszekrényben tároljuk el, zártan elkülönítve. Irritáló anyagok, emberre ártalmas anyagok és vízi környezetre veszélyes anyagok jelzései. És akkor ezzel a balesetvédelmi oktatás véget is ért. Van-e kérdés ezzel kapcsolatosan? Hát akkor megkezdjük a munkát. Az első kísérlet gyakorlatilag a kémcső helyes használatának elsajátítása lesz, méghozzá, hogy vizet melegítünk. A kémcsőt kémcsőfogóba fogjuk, azt már jó, a kémcsőfogó talán új lehet számotokra, ez egy újabb forma, tehát ha itt ezt a kis sínt a végére helyezzük, akkor a vég nyitható, és a kémcső végekelő részt fogjuk be, és a kis sínnel rögzítsük, addig toljuk, amíg stabilan nem fog elhelyezkedni. Meg is próbálhatjátok, jó? És akkor vigyázzál két dologra is, az egyik, ha nem húzod elég jól meg azt a kis sínt, tehát elég közel, akkor kiesik belőle a kémcső. Ha meg túlhúzod, akkor meg szétroppantja a kémcsövet. Tehát ugye azért próbáljuk erre. Az úgy tökéletes például. Sőt, jó helyen is fogtad meg. Tehát ugye nem azt szoktuk csinálni, hogy ott a kémcső aljánál fogjuk meg a kémcsőfogóval a kémcsövet, hanem inkább a vége felé. Jó, mindenkinek sikerül? Jó, esetleg egy picit följebb is. Jó, akkor a következő lépés, nekem már ez víz gondolom, hogy töltsetek egy kis vizet a főzőpohárba, félig. Jó, párossával dolgozok, föl lehet most már állni, úgyis a melegítéshez föl kell állni, tehát álljunk föl. És segítesz azt a csapoknál is lehet. Igen, az lehet, hogy jobb lenne. Csak ezt is óvatosan nyissátok, mert itt is fölcsap. Jó, jó, ha megvan a víz, akkor a páros egyik tagja, akkor félig töltse meg a kémcsövet vízzel. És akkor megvárja, még én megmutatom, hogy hogy. Jó, hogyha megtörtént a kémcső feltöltés, akkor mindenki ide figyel majd. Jó, és akkor mutatom, hogy hogyan melegítsünk. Jó, megvárjuk akkor, aki még dolgozik. Jó, tehát akkor, ahogy mondtuk, hogy magunktól eltartva, megdöntve a kémcsövet, és a oldalfalat melegítsük, mozgatva a kémcsövet. Jó, hogy ne egy helyen történjen a melegedés, hanem folyamatjában. És akkor forrásig lehet melegíteni. Tehát akkor akinek a kezében nem a kémcső van, akkor a páros tagja gyújtsa meg, és akkor lehet melegíteni. Itt van egy lyuka. Hol nincs? Pont elé tartod a kémcsövet, osztálytársak elé tartod a kémcsövet. Tehát kettő dologra ügyeljünk, ne csak, hogy magunk felé ne tartsuk, hanem társunk felé se, mert hát jó, persze arra is kényesek leszünk, hogy ne forrázzuk le magunkat, de azért másoknak is akarunk valóságot okozni. Jó,
És aki már melegítette, és úgy gondolja, hogy jól csinálja, hogy cseréljük jó hatásunkat. Jó, mindenki próbálja meg. Nagyon jó. Köszönöm szépen. Elkezdek a kód. Elkezdek a szabadon. Itt a karja lehet. Na, úgy látom, hogy ez igazság vagy jól van. Mozgatni fiú, mozgatni fiú, mozgatni. Jó, és akkor mozgatjuk újra Közben mindenkinek adok egy kis folyadékot, vagy szükségünk lesz rá legközelebb. Akár meg is szagolhatod, mert nagyon nagyon jellegzetes szaga van, és majd ki kell találni, hogy mi ez a folyadék egyébként a hatásra. Abba a kicsike kis üvegedék, azt hiszem, hogy ebből egy tisztelőre is Aki kész van, az zárja el a borszövetét, és a képzőfogóból vegye ki a kémcsövet, állítsa vissza vízzel együtt a kémcsőt. Mindegy, vagy tehát így van, képzőt állíts vissza, képzőt tartó, és azt is vissza a tárcára. Ügyes az, hogy mindenki a tárca fölött dolgozott. Nagyon jó. Addig, aki már kész van, az a munkafüzetébe kikeresheti az első feladatot, a részfelépése. Jó, nem van jó is, mert látjuk, hogy jól tartani. Most ezt komiség elzárja. Jó, mi itt a feladat? Olvasd a hangosan, így szíves. Jó, megkeressük akkor a tárcámon egy kis részrót darab. Petri csészében mutatom. Petri csészében van benne, és vegyük ki. És abban találsz a kis részdarabot. Vegyük ki, és csipesszel fogja meg a egyik tagja a csapatnak. Ha megtörtént a csipesszaklás, a másik csapattal megnyújtja a borszeszélyűt, és akkor hevítsük, nézzük meg előtte, hogy milyen színű a részrót, mert ugye ez majd kérdés lesz, hogy milyen a színe. Állapítsuk meg, akkor milyen a színe. Jó, vörös, akkor hevítsük, majd nézzük meg, hevítés után milyen, és ha látjuk már, hogy megváltozott esetleg, akkor abban, ami kanálnő kiöntött, kis oldatba dobjuk bele. Jó? És egyébként, ha megszagolod, akkor közben is találhatjuk, hogy mit kapunk. Mert ez lesz az egyik kérdés, hogy mi ez a folyadék, amit beleteszünk majd a említett rezet. Annyi kevés Fölelsárni a kísérlethez, jó. annyi kell vizsgálni, valamilyen fajta színváltozás nem Jó, lát. álljunk föl. Jó, álljunk föl. És akinek már észrevette a változást, megjegyzi, hogy ilyen megyek ki előtt.
azért azt is nézzük meg, hogy amikor beletettük a folyadékba, hogy akkor történt a változás. Igen, tehát Ott az előbb látom alatt, hogy ez jó. Ott, ugye? Ott jó. jó, hogyha megtörtént a vizsgálódás, akkor nézzük meg, hogy mi is történt tulajdonképpen, elemezzük a dolgokat. Na, milyen volt a vérzó színe hevítés előtt? Vörös. Jó, milyen lett? Hevítés után fekete, így van. Milyen vastag. Jó. Na mindenki legalább jól látja. Így van. Ja, nyilván a színváltozás is mutatja, hogy itt valamilyen kémiai reakció, kémiai változás történt. Mi történt a résszel, hogy vörösből fekete színű lett? Na, így van, tehát hevítésre mi történt? Ott valaki mondta, hogy így. És mivel ment végbe a reakció? Mivel lépett rá? Oxigénnel. Így van, és mi keletkezett akkor? Rézoxid. Na, az egyenletet kivállalkozik a hölgy. Mi a keresztneve? Niki, gyere, már mindent megbeszéltünk, mert jelölés dolga. Ezért hogy jelöljük? Mi a vegyelet? CU, így van. Hát egy kicsit jó. Jó, az mondjuk majd kicsivel kell, tudod, de ott attól kettővel odik. Jó. Plusz ugye, mivel lépett rá a igen. Ó, micsoda, nem oxigén atom, mi van a levegőben? Az oxigén atomok mi végigkapcsolt molekula akkor? Nem oda írjuk. Alulra. Nem, semmi probléma. Hála Isten, mindent tudunk javítani, törölni, összenkül. Jó? Egyenlősségjel, akkor mi lesz belőle, hogy nyilat is lehet, ahogy neked nyilatosabb. C-U-O. Csak rézoxid. Jó-e így az egyenlet? Rendben van-e így a folyamat? Kényi egyetek felírásánál mire kell törekedni? Melyen törvény kell figyelembe venni? Tömeg. Na, igaz ez? Itt hány oxigénünk van? Itt? Akkor most még nem jó, ugye már tömegmegadás törvénye érvényes. Na akkor hogy változtassunk a dolgokat, hogy jó legyen? Hogy lesz ezen az oldalon is kettő? Ha kettő rézoxid készül, ugye akkor írjunk el egy kettest, oda. Ilyen nagyon, csak nem akkor így. Úgy, jó, rendben van. És akkor így jó a folyamat. Már, ugye oxigén már rendben van, két oxigén, de itt lett két réz is, ott a másik oldalon csak egy van. Tehát hogy lesz ott is két réz? És egy kettes kell, ugye?
Jó, köszönöm szépen. Jó. Milyen típusú reakció ez? A hevítés nem teljesen fontos. Az, hogy így van, nagyon jó, egyesülés, így van, ez is jó. Mert ugye honnan látjuk, hogy egyesülés? Így van, mert két anyagból egy anyag lesz, illetve még az oxigénnel való egyesülést hogy is nevezzük? Oxidáció. Nagyon jó, így van, oxidáció. Jó, akkor ha már ezt tudjuk, hogy oxidáció, mi az az oxidáció? Akkor tegyük tisztába velük. Így van. Elektronát szempontjából úgy értelmeztétek, hogy nem csak a szűkebb értelmezést. Jó. Jó, akkor viszont ezt nem tudjuk meg, hogy mit képviselkedik a levegő oxigénje a résszel. Ugye itt akkor az oxidálószer, redukálószer fogalmát kéne tudni, de azért beírjuk, ha úgyis előbb-utóbb majd. Csak az elektronokat. Jó, tehát akkor mit képviselkedik a levegő oxigénje a résszel? Mit csinál? Hogyha oxidáció a folyamat? Oxidálja. Jó, majd még megismerkedtek ezzel a folyamattal. Oxidálja. Tehát, hogyha oxigénnel lép le, akkor oxidálja, és milyen szernek nevezhető az oxigén? Az ilyen szereket oxidáló szereknek nevezzük, amely egy anyagot oxidál. Jó? Oxidáló szer. Na, a végén beletettük ugye a fekete színű rézoxidot egy oldalba. Kitaláltuk, hogy mi ez az oldal? Alkohol, nagyon jó, így van. És mit tapasztaltunk? Jó, hogyha pontosabban akarjuk felírni, írjuk oda azt is, hogy milyen alkohol. Jó, ez az etilalkohol, így is tanulni fogjátok. Tehát az etilalkohol a pontos neve. Ez a legismertebb alkohol, nem csak ez alkohol, nagyon sokféle alkoholvegyület van a kémiával, de ezt ismerjük, ugye ez a hétköznapi életben legelterjedtebb alkoholféleség. Jó, ügyesek voltatok, itt voltatok majd a kísérletet, nem nincs kérdés. Jó, még a párjuknak a kísérletés. Van egy kérdésünk rá kísérletre kapcsolatosan. Azt tudjátok, hogy hogy a természetben erjedéssel képződik az alkohol, hogy ez hogyan történik, mi végzi az erjesztést? Miből keletkezik? Igen, mikrobák, és miből keletkezik az alkohol az erjedésre? Igen, a gyümölcsöknek így van, cukorból, így van, és mellette még az erjedés során még valami gázképződést is tapasztalunk. Mi képződik? Széndioxid. Miért veszélyes az gyerekek, ez egy boros pincéje van? Mit javasol, hogy menjen el az nem hallom. Gyertyával miért? Az, hogy a távolság szép, akkor nincs jobban toxicid, Így is nem hallom, de nagyon tájékozottak, kérem szépen. Nagyon tájékozottak, így van. Egyébként ilyen erjedés akár a szervezetünkbe is végbe megy, de nem alkohol, hanem teljesen képződik, de az izomlázat ilyen teljesen a serjedés okozza. Ami szintén azt jelenti, hogy kevés oxigén jelenlétével szőlőkor nem széndioxid és vízlek, mondjuk le. Teljesen keletkezik. És akkor minden semminek akkor ugyanúgy, ahogy